Jó videó. Nem áll. Miről beszélsz? A gyereket videózzuk, ott van bent, ott labdázik. Kicsim, dobja csak, jó lesz? Apa fényképez. Visszahogy megvédik azt a Forgó. Ott fog elpusztulni. És ti meg fölvett. Holnap a sirályok már ott fogják enni. Ők már a kettőt. Nem, ez napi szar. És akkor hogy vajon mi vetett a parkra? A Balaton parkján a bálnát. Niki, ez napi szarja. Ott vannak az Hogy itt nem a simázna. Valaki segít. Ne, ez tényleg szól. Ne hadd fel! Ne hadd fel! Szabadítsátok. És akkor... Most a parkra lesz, hogy nézd! Papa segít! Egy kis